Ez itt Dél-Afrika 62-es útja, ami olyan, mint az amerikai 66-os. Egyik pillanatban nyomornegyedek, a másikban pedig luxusborászatok, szegénység, gazdagság, döbbenetes kontrasztok. Szóval gyertek velünk és járjuk be együtt Fokföld ikonikus útját. Sziasztok! Ma is nagyon-nagyon korán keltünk, hogy el tudjunk indulni időben. Megnézzük a dél-afrikai 66-os utat, ami itt a 62-es út, de ugyanúgy ikonikus, mint Amerikában, ikonikus helyekkel, látnivalókkal. Tartsatok velünk, mert indulunk. Egy igazi road movie-t fogtok ma tőlünk látni, és az autónk is itt van, ugye tegnap probléma volt vele, és igyekszünk ezt is megoldani, ezt a problémát. Ki van cserélve a kerék. Már csak vagy egy új autót kell beszereznünk, vagy egy pótkereket, majd meglátjuk. Csak a Sixnél itt nem olyan, hogy mondják, kommunikatívak, mert mindenki átpasszolja a problémát. Igazából ugyanazzal a temperamentummal élnek, ez az African time. Majd ráér. De ilyen dolgokhoz az ember hozzászok, akik is ismertek minket, nincs olyan probléma, amit az ember ne tudna megoldani, hogyha meg akarja oldani, akkor bármi megoldható. És olyan rendes volt a recepciós hölgy, hogy fel tudtuk hívni innen a Sixnek az irodáját, mert különben nem tudtunk volna telefonálni, a mi telefonunkon nincs roaming, csak internetünk van. És akkor most WhatsAppon üzengetünk majd egymásnak. Ami eddig egyébként mindig elég volt nekünk, szóval eddig kaptunk mindig WhatsApp kontaktszámot, mert ugye, hogy internet szinte mindenkinek van, szerintem az sokkal fontosabb, mint hogy telefonálni tudjál. Igen. Szóval És igazából itt a gond az abból van, hogy nem tudjuk elérni az asszisztenst, mert nem kaptunk papírokat az autóhoz. Nem adtak, képzeljétek el, azt mondta a nő, hogy majd akkor küldi e-mailbe. Na, azóta is küldi a papírokat, semmi telefonszám, WhatsApp szám, semmi nincsen, úgyhogy hát most egy kicsit így kellemetlen elintézni ezeket a dolgokat, de össze fogjuk hozni. Nincs lehetetlen út. Abszolút nem bosszant amúgy. Igazából tegnap annyi volt, hogy a parkban megálltunk, Merci mondja ő is, hogy nagyon furcsán viselkedik az autó. Jó, oké. Megállunk. Oké, jó. Kipakolunk gyorsan a csomagtartóból, kicseréljük a kereket, azt megyünk tovább. Hát Istenem, nem egy nagy dolog. És ezzel a mutatvánnyal negyed órát veszítettünk, úgyhogy semmi extra nem volt, és tényleg próbáltunk úgy kiszállni, hogy azért az állatokat se zavarjuk, tehát olyan helyen voltunk, meg figyeltük a terepet, mert ilyenkor nagyon-nagyon veszélyes, de informáltuk a parkot róla, hogy mi történt, mert WhatsAppon el tudtuk őket érni, és akkor mondták, hogy nyugodtan arra az időre óvatosan szálljunk ki az autóból. Kaliszdorba érkeztünk, az egyik legismertebb borászathoz. Itt van a 62-es út mellett, ez egy poros kisvároska, ami híres a Porto típusú borairól. Innen mennek Dél-Afrikából a legjobb ilyen borok. Ez egy olyan város, ahol előbb épült ki a vasút 1904-ben, hogy el tudják juttatni a borküldeményeket a világ minden tájára, mint ahogy létrejött volna a posta, a templomok és a lakóépületek. Itt több mint 300 nap a napsütéses órák száma, mert ez a város egy mini medencében fekszik a hegyek között, és iszonyatosan száraz nyáron a meleg, és ez az éghajlat tökéletes a muskotályos és a desszertboros szőlőhöz. Egyik leghíresebb borászat a Boplász család borászata, akik már 1880 óta működnek, és több mint 140 éve ugyanaz a család viszi. Itt készül Dél-Afrikában az egyik legjobb brandy és portút típusú bor is.
Ezt már több helyen láttuk, hogy ilyen hintákat készítenek, ezek elhasznált gumiabroncsok, és akkor ilyen formát vágnak ki belőle, és akkor ide bele tudsz ülni. Így. Most nem fogok beülni, mert félek, hogy leszakad, bár kétlem, mert nagyon erős, de ez így működik. Nagyon egyszerű és nagyszerű, és hogyha esik az eső, akkor át tud folyni a víz, mert itt van egy lyuk. És végre kinyitott a borospincészetünk, amire vártunk, mert ugye nyilván nem megyünk el úgy, hogy ne kóstolnánk meg, és most én leszek a kóstoló alany, úgyhogy gyertek velem, és megízleljük együtt. Be tudunk menni most már. Kinyílt a Pandora. Good morning! Ezt a kettőt fogjuk megkóstolni. Azt mondd meg nekem, hogy melyikkel fogsz kezdeni. A rübivel fogok kezdeni, mert ez nem tölgyfahordóban érlelt, ez egy ilyen belépő szintű bor, hogyha lehet így fogalmazni. Te nem vagy nagy vörösbor rajongó, igaz? De Inkább a fehér bort szeretem. De ennek kimondottan kellemes íze van. Szóval ezt így nyáron el tudom képzelni, hogy így elkortyolgatja az ember, kicsit gyümölcsös, lehet benne érezni a meggyet, a szilvát, például az illatába a szilvát érezni nagyon kellemes, jó íze van. mennyire édes? Nem annyira édes, nem olyan intenzíven édes, tehát kellemes. Most következik a vintage. Ezt úgy körülbelül 2 évig érlelik fahordóban, hogy megőrizze a gyümölcsösségét, és akkor utána pedig palackban érik tovább, és az akár, hogy palackban érik tovább, lehet több évtizedig is, és csak akkor állnak igazán össze ezek a komplex ízek, amik ebben a borban vannak. Jobban érezni inkább a bogyós gyümölcsöket, abban pedig ugye mondtam a szilvát és a cseresznyét. Ez egy sokkal összetettebb ízvilág, de ugye nem nevezhetjük úgy igazából portói bornak, mert portói bort minek nevezünk, Tomi, ami a Douro völgyéből származik. És akkor viszik azokkal a kis, na hogy hívják őket? Hosszú farkú kis hajókkal, ugye már ott is voltunk a Douro völgyében, meg Portóban, és akkor megnéztük, hogy készülnek ezek, meg hol készülnek ezek az igazi portói borok. Ízlik. És azt ne felejtsük el, hogy itt, hogyha ide jössz Dél-Afrikába, itt olcsóbbak a borok. Nekem ez a vintage bor jobban ízlet, úgyhogy szerintem ez elfogy, de egy kicsit úgy, nem tudom, olyan furán érzem magam, hogy ilyen reggel 10 óra van, és én itt bort iszok, ráadásul egy olyan bort, aminek magasabb az alkohol százaléka. Itt most megint megtapasztaltuk az afrikai vendégszeretetet. És ez abban merült most megint ki, azon kívül, hogy gyönyörű szép napot kívántak nekünk, hogy nem engedték kifizetni ezt a 2 pohár bort, amit most a Mercike megkóstolt, és én is belegyugtam a nyelvecskémet természetesen. És nem, egyszer azt mondta, hogy ő már pedig eszős, nem fogja engedni, hogy kifizessük, látta, hogy nagyon jól éreztük magunkat. Beszélgettünk egy kicsit, megkóstoltuk a borokat, látta, hogy felvettük videóra, és ő azt úgy gondolta, hogy ezt most akkor nekünk így ajándékozza. És ezek a kis apróságok, ezek teszik olyan csodálatossá ezt az országot. Tudjátok, hogy még mi teszi különlegessé ezt az országot? Hogy bárhova megyünk, autóban vagyunk, sétálunk, itt olyan rohadt erős fűszag van, tehát ez nem olyan, mint Amerikában, vagy Miamiban, az elillan, de itt a világon az egyik legerősebb füvet termesztik, és legális 2020 óta, és olyan a hőmérséklet, hogy konkrétan beszorul ugye a völgyek közé ez a levegő, és mi már rendesen beszédültünk tőle, el se tudjátok képzelni, hogy ez milyen erős. De úgy, hogy senki nincs ott a környéken, tehát egy autó nem megy el, egy ember nincs ott, és a fűszag meg valahogy ott ragad.
منه الدواس أجيالك فيها الأمل تبنيك جديد يا وطن يشرق فجر الخلاص ونزرع بذر الجمال. Most egy olyan faluba értünk itt a 62-es út mentén, amit 1868-ban alapított a Berlini Missziós Társaság. Azért különleges, mert itt felfedezhetjük ezeket a régi hagyományos épületeket, fehérre meszelt házak, a fehérre meszelt templom is nagyon-nagyon különleges, és most lett vége a misének. És most mi megint ilyen különlegességek vagyunk itt. Telep mellett pedig van egy általános iskola is. Ugye ezek az emberek régen nem tanulhattak, de most már a szegényebb telepek mellett is vannak iskolák, és ez nagyon fontos. Nem az a fontos, hogy milyen állapotban vannak, hanem hogy nekik is lehetőségük van tanulni. És most, hogy vége a misének, megpróbálunk benézni ide a kis kápolnába, a templomba, ami a mai napig ugye működik. Van templomkert, és nagyon kedvesek voltak az emberek, akik kijöttek. Egytől egyig mindenki vagy intett, ránk mosolygott, köszönt. Szóval tényleg az emberek vendégszeretetével abszolút semmi gond nincsen. Vannak a lelki pásztoroknak a névsora. Friedrich Wilhelm Prietsch alapította 1853-ban ezt a missziós telepet, és a mai napunkban pedig Elizabeth Ruth Adams vezeti ezt a templomot és a hozzátartozó iskolát. Az itt élők azok főleg mezőgazdasággal foglalkoznak, nagyon kevés a munkalehetőség, és a hit az egyetlen, ami sokaknak megmaradt. Itt nem a pénz, hanem az összetartás és az Istenbe vetett remény az, ami nap mint nap megtartja az embereket. Ez a hely, ez a kisváros, ahol most vagyunk, Ladysmith, és itt több dolog is van, amiről érdemes beszélni. Mögöttem van a Towerkop-hegy, amiről született egy legenda. Egy boszorkány a seprűjével repült, és nem tudott átkelni a hegyen, valamiért nem akarta ő ezt kikerülni, hanem úgy döntött, hogy belecsap egy villámot, és ezért a hegy középen ketté hasadt, és ez tökéletesen innen a városból, vagy a kis faluból lehet is látni. A másik dolog, hogy itt is van szőlő, itt is termesztenek, rizlingborok vannak itt, és viszont nem ez a leghíresebb ebben a városban, hanem a sajt, mert hollandok alapították, még nagyon régen, az 1800-as években, és díjnyertes hóuda sajtja van a városnak, úgyhogy ezt, ha tudjuk, akkor meg fogjuk kóstolni. Reméljük, hogy sikerül találnunk egy olyan helyet, ami nyitva van, ugye vasárnap. Íme, itt vannak ezek például a holland típusú házak, ami meg még érdekes, hogy a temetők. Sokat láttunk már útközben, azok így szoktak kinézni, egy sima pusztába vannak, semmi gicsparádé, csak ki vannak téve a fejfák, és a legtöbb helyen össze-vissza van tényleg. És ha nyitva lenne, akkor itt tudnánk megkóstolni azt a híres hóuda sajtot. Oda is van írva, hogy ez díjnyertes sajt. 2017, 18, 20 és 21-ben nyerte meg a díjat. Amúgy a város nem azt mondom, hogy szép, de viszont történelmileg nagyon jelentős, és a mai napig nagyon fontos az országban. Ez pedig itt a sajtkóstoló mellett milyen jó dolog, hogy a kutyákat itt lehet hagyni, kikötve, és árnyékba tudnak feküdni, amíg a gazdájuk kóstol. Tomi ellenőrzi az autót. Mindent rendben találtál? شوقنا يزيد في الشتات وبالنا فيك يا بلاد حلمنا يزيد بالسلام ملينا منه الدواس أجيالك فيها الأمل تبنيك جديد يا وطن يشرق فجر الخلاص ونزرع بذر الجمال. Te most miért hoztál ide engem? Hiányzik valami? Nem hiányzik semmi, ez csak egy megállóhely, egy kultikus megállóhely itt a 62-es út mentén. Ronnie's Sex Shopnak hívják, ami a
névvel ellentétben soha nem volt sex shop, csak egy megállóhely. Roni annak idején szeretett volna itt egy ilyen zöldség és kis vegyesboltot nyitni, és a barátai felfirkálták ide a falra, hogy sex shop, és aztán az emberek elkezdtek itt megállni, fényképezkedtek, körülnéztek, és aztán Roninak az eszébe jutott az, hogy jó, hát akkor ne legyen zöldség és vegyesbolt, hanem legyen egy bár. És most működik itt egy bár, van kávé, sör, meg különböző dekorációk. Szóval a név titeket se tévesszem meg. I am off to invisible grounds. Don't know when to stop. Returning, it's not the way for me. Only a mile to go. Somewhere I belong. I'll see it clearer now. Feljöttünk a tetőre, és hát meg lehet nézni a pusztaságot, meg a csöndet, ami itt van. Ez tényleg ugyanúgy a semmi közepe. Emlékszel, mikor Amerikában mentünk a 66-os úton? Igen. És akkor volt ott az a Roy hotel, vagy motel és benzinkút. Ugyanaz. Hát körülbelül, de még ha ez nem is hasonlít rá, de a következő megállónk az fog. És nagyon bízunk benne, hogy a következő megállóhelyünkön lesz normális kávé is, és fogunk tudni majd inni. Na és végül, hogy tetszett neked ez a Ronis kocsma? Mert nekem amúgy egyáltalán nem tetszett. Szerintem nagyon gusztustalan volt az egész, a WC, a szag, ami bent volt, egy ilyen tipikus kocsma szagárat, és az embernek már így nem tudom, így elmegy a kedve a kávéívástól, de most kíváncsi vagyok a te véleményedre. Megnéztük, de nekem az a szag, ami ott bent terjengett, meg a WC, meg a mit tudom én, nem tetszett egyáltalán, és szerintem még hogyha lenne itt kávé se kellene, legalábbis én nem is láttam, bár ki volt írva, hogy Roadkill Café, de hát nem tudom, ilyen, most nem kívánom a kotyogós kávéfőzőből a kávét, amúgy. Tök jó, meg kultúrsok, de nem szeretem az olyan helyeket, ahol bűz van. Everybody knows it's broken on the way up. There is a truth in the lies. A dare to leave you twice. There's no tomorrow. Most Berrydale-ben vagyunk, ahol éttermek vannak, és brutális dél-afrikai kávé. Ebben a boltban minden természetes. Rengeteg dolgot lehet kapni. Például ez mitől különleges? Nézd, Oryx Black Pepper. Wow. Lehet, hogy ez a márkája. Sajt is van. Baritej. Csak csomagolásba árulták a kávét, egy 250 g-os ilyen Terbodor kávé, bab vagy őrült, 175 randba kerül. Ebben a kisvárosban tényleg egymás után sorakoznak az éttermek és a kávézók, de köztük talán a leghíresebb ez a Diesel and Cream nevű, ami ilyen tipikus amerikai hangulatú kis étterem, kávézó, és állítólag itt árulják a világ egyik legjobb sékjét. Igazi vintage hangulatok is helyez, vannak itt régi motorok, régi tankolóegységek itt, tök jó ilyen össze-vissza székekkel, marha jó hangulata van tényleg, és akkor most bemegyünk, és akkor megnézzük, hogy milyen választék van itt. És tudod, hogy milyen köveken mászkálunk, amik nem is kövek, hanem barack mag van összetörve, és abból van megcsinálva, olyan, mint a kő. Tök jó amúgy, így is újra lehet hasznosítani. Még rendelni nem rendeltünk, mert csodálkozunk ezen a helyen, hogy
milyen egyszerű, de nagyszerű megoldások vannak. Például ezeket a levedlet fodrászékeket ide tették, és akkor milyen jól így bele tudsz ülni. Szóval itt is tudsz kávézni, de menjünk be! On our knees we'll bow our heads, raise our hands, and shake us by. Nekünk ennyi nincs azért otthon gumikocsával szerintem. Hol szeretnél helyet foglalni? Mindenképp itt alul, valahol a tető alatt. Na, mit szólsz a helyhez? Eddig tetszik, de aztán lássuk meg, hogy milyen lesz a kávé, meg a milkshake, mert hogy természetesen kipróbáljuk, hogyha már így van, hogy a világ egyik legjobbja, és peanut butter, meg banános milkshake-et rendeltünk meg, mint így a kettőt egybe, mixbe. Megjött a cappuccinónk, illetve ez a finom milkshake. Aztán közben a Tomi azért nézze a telefon, mert hívták az autóbérlő cégtől, hogy akkor elhoznak nekünk egy autót majd este, mikor odaérünk Stellenboschba. Legalábbis ezt ígérték. Extra aztán... fee nélkül, de majd meglátjuk. Hiszi a piszi. Akkor, hát, ja, akkor Majd elhiszik, akkor ha majd ott lesz. Ja. De amúgy tök jó itt kávézgatni. Kóstold meg a kávét, mert olyan régen vágytál egy jó kávéra. Kíváncsi vagyok, hogy most akkor ez megfelel-e a belednek. De finom választékosan beszélsz. Nekem ízlik, nekem. Szerintem Igyekszem nagyon finom. növelni a szókincsemet. Hú, de nehezen jön. Viszont most már feltörtem az utat a banánhoz. Hú. Ebben még magyaró darabok is vannak. Hú, de extra. Szóval akkor megiszod? Idd meg a kávét, jó az neked. Jól van. Kinek mi jut? Tudod, hogy elfelezünk mindent. Hogy tetszett a hely? Ezt már azért jobban ajánlod. Itt álljatok meg, srácok, ez perfekt. Ez egyébként, hogyha Úchornból mentek mondjuk Montaguba, vagy még tovább Stellenboschba, mint mi, akkor ez a hely tökéletes, félidős megálló, tudtok egy jót ebédelni, hogyha éppen éhesek vagytok, vannak jó burgerek. Perfekt. Perfekt. Jó. Ide értünk most Montaguba, ebbe a kis dél-afrikai városba, a Langeberg-hegység lábainál, és miről híres ez a város? Számunkra miről híres, ahogy beértünk, szinte az összes ház feltűnt, hogy fehérre van messzelve. Ilyen kis farmházak vannak, itt egy ilyen country kitchen, és nagyon sok ilyen lapos, fehér épület található itt meg, nyitott verandával, és miről még? Hát a meleg forrásairól. Van itt a közeli hegyekben egy meleg forrás kültéri medencékkel, és hogyha tényleg arra vágysz, hogy egy régi kisvárosba elgyere Dél-Afrikába, ahol megállt az idő, és borral a kézben ezt fel akarod fedezni, akkor Montagu pont ezt tudja neked nyújtani. Nagyon speciálisan jöttünk be, már 2 sorompón is áthajtottunk, szóltunk, hogy igazából mi csak egy fotót meg egy videót szeretnénk csinálni, nem akarunk most itt fürdeni, hiszen egy nagyon különleges helyen vagyunk itt Montaguban, az Avalon Springsnél. Ide épült egy hatalmas nagy ilyen camping központ, egy hotel, és természetesen lehet jönni és lehet fürdeni is ebben a vízben, hogyha nem itt szálltok meg akkor is. Langyos. Ez langyos víz, kérem szépen. Akkor itt meg tudnánk meríteni a kulacsainkat is? Tényleg mindenhol annyira kedvesek. Szóltunk, hogy igazából tényleg csak pár képet szeretnénk csinálni, benézni ide, és mondták, hogy menjünk nyugodtan, szóval nem akadékoskodnak, hogy miért, meg hogyan se, és ez tök jó. Szóval van egy csomó kültéri medence, különböző vízhőmérséklettel itt, és tök szép a környezet, gyönyörű köves hegyek vannak itt, és egyszerűen fantasztikus. Nyilván, hogyha Magyarországról jöttök, vagy így a környező országokból, akkor a 38 fokos maximum hőmérséklete ennek a termálvíznek nem fog titeket hanyat vágni, hiszen mi ennél sokkal melegebbhez vagyunk amúgy hozzászokva, de itt Dél-Afrikában ez kuriózum, és nagyon jó minőségű ez a melegvízű forrás.
Többen jönnek ilyen kulacsokkal megmeríteni a búcskost ebből a vízből, úgyhogy hozzunk akkor mi is, nem? Jó, hozhatunk egy üveget. Nagyon szép ez a táj, amin most így keresztül jövünk. Hegyen, völgyön, mindenhol szőlő van, és ugye mivel ősz van, már ilyen őszi színekben látjuk a szőlőt. Amúgy a szüret itt februárban van, február vége felé, és a hegyek is úgy hozzátesznek az egész látképhez. Főleg most, hogy már megy le a nap, jönnek elő a felhők. Én eddig nagyon elégedett vagyok ezzel a mai nappal is, és nekem nagyon elnyerte a tetszésemet eddig ez a Dél-Afrika, főleg ez a fogföldi régió, ugye, ahol most vagyunk. És most pedig hasítunk már Stellenbosch felé, mert foglalásunk van egy étterembe, találkozunk ott Brigivel és Matyival, meg hoznak nekünk egy új autót, és ez lesz most még egy érdekes dolog, hogy na vajon akkor miért fognak hozni? Fognak nekünk egy jobb autót hozni, vagy fognak nekünk egy rosszabb autót hozni? Nem tudom, te mit gondolsz? Szóval én azt gondolom, hogy vagy ugyanilyet hoznak, vagy valami hasonlót, tehát nem ringatom magamat fölösleges álmokba. De igazából őszintén annyira nem is érdekel, hogy mit hoznak. Teljesen mindegy, hogy most már erre a maradék 2 napra milyen autót Szerintem hoznak. is. Amúgy Mi? nekem az a lényeg, hogy úgy tudjunk menni, hogyha véletlenül defektet kapunk, akkor ne legyen problémánk, és ne kelljen az autóra várnunk, mert nincs pótkerekünk. Szóval, ja. Közben most kapott itt defektet, pont előttünk egy kis busz, azt kellett kikerülnöm, valamire ő is ráment. Szóval azt nem szeretném, hogy úgy legyen a probléma, hogy mit tudom én, megint kapunk egy defektet útközben, és aztán tényleg várhatunk a kocsira, még oda hozzák. Na most ezt természetesen nekünk felajánlották ma, hogy menjünk ide, menjünk oda, meg ez legyen, az legyen, amaz legyen. Én megmondtam, hogy nekünk az időnk a legfontosabb most, nekünk van egy úti tervünk, és az úti tervtől nem fogunk eltérni. Ha tudnak segíteni, akkor hozzanak autót Stellenboschba, és akkor ezt lekommunikáltuk, amikor már láttuk, hogy körülbelül mikor fogunk odaérni, vagy hogyan. Lekommunikáltuk WhatsAppon, hogy akkor figyelj, akkor ide megyünk enni, ha nektek az megfelel, akkor gyertek oda, nekünk megfelel. És mondták, hogy persze megfelel, akkor jönnek oda. Úgyhogy ilyen szempontból ez korrekt dolog, szerintem, ez jó dolog, és nyilván én is sokkal nyugodtabban fogok visszamenni Fokvárosba, majd Stellenboschból, és indulunk el holnap, így a körútunkra még itt az óceán mellett, az óceán partján. Sokkal jobban fogunk így elindulni, és nyugodtabbak leszünk, hogy van egy autónk, amiben van pótkerék, és akkor biztos, hogy nem ér minket meglepetés. És itt ragadnám meg az alkalmat, hú de fúj a szem. Szóval itt ragadnám meg az alkalmat, hogy felhívjam rá a figyelmeteket, hogyha jöttök Dél-Afrikába, akkor légy, kössetek olyan biztosítást, és segítsetek magatokon, nem sokkal kerül többe, kössetek olyan biztosítást, amiben a szélvédő biztosítás és a gumi benne van, hogyha ilyen problémátok lenne, és mentek ti is akár egy személyautóval a nemzeti parkba, ami saját autóval bejárható, vagy akár így az autópályán defektet kaptok, akkor nincs problémátok. Szóval ezt semmiképp se felejtsétek ki. Így van, mert nagyon sok helyen földúton kell menni, meg kavicsokon, főleg a nemzeti parkokban, meg hogyha már letérsz a főútról. De a főút az tökéletes állapotú, mondhatni. Most egy hágón megyünk keresztül, és természetes, hogy
megállunk itt, hiszen csodálatos a naplemente, és nézzétek meg, hogy mennyi szőlőt termesztenek itt a hegyoldalban, meg a völgyben, és oda fogunk mi lemenni. De most egy kicsit élvezzük a tájat. Kuka pedig babun biztos, legalábbis elméletileg, de szerintem vannak olyan okosak ezek a páviánok, hogy ki tudják nyitni. Ugyanolyan az autó, mint ez, de csak egy kicsit rosszabb állapotú. Kicseréltük a két autót, átpakoltunk mindent, és akkor ebbe az étterembe fogunk majd jönni, vacsorázni. A Matyiék már itt vannak, megyünk most akkor utánuk. Amúgy a Tominak igaza volt, végül is arra számított, hogy ugyanolyan autót hoznak, és tényleg ugyanolyan autót hoztak, szóval így nem lepődtünk meg ezen. Legalább tiszta, fogjuk fel akkor úgy. Srác normális volt amúgy. Igen, nagyon rendes volt. Szóval kaptunk egy tiszta autót, mindennek ugye a pozitív oldalát kell nézni, kicserélték, itt voltak időbe. Én tökéletesen elégedett vagyok amúgy ezzel az egészen. Elég jól néz ki ez a bolt, minden van, minőségi dolgok. Nyilván nem mindenhol így néz ki, jó környéken jól néz ki, nem jó környéken meg nem jól néz ki. Én az itteni Gouda sajtból szeretnék. Na, akkor megérkezett mindenki, bemegyünk enni. Éhes vagy? Igen. Brigék lefoglalták nekünk az asztalt. Jó kis francsóki étterembe jöttünk amúgy. Hú, mennyi bor van, azt a mindenit neki. Hi. Ez az a menü, winter set menü. Olyan fura ezt olvasni, hogy winter. És amíg várjuk a főételt, addig lehet kóstolgatni. Most mindig megmutatod a kóstolót a videóban. Szóval kik alapították ezt a franchokot? Itt azért muszáj bort inni, mert ez Franschhoek. Franschhoek magyarul a francia sarok. Oké. Jó. Francia hugenották alapították az 1600-as évek végén. Ide költöztek még a holland kelet-indiai társaság alatt, hogy hogy szőlőt termesszenek és bort készítsenek. Azért itt a tőkék, a szőlőnek a fajtája az francia fajta, Chenin Blanc és Cinsault, ami Hermitage vagy Cinsault. Az a kettő fő fajta, nem a Cabernet, nem a Pinot, nem a Chardonnay, hanem inkább a Chenin Blanc, a Semillon, a Cinsault. Mind francia fajta itt a környéken. Amúgy a Chenin Blanc, ami megint csak francia fajta, az Dél-Afrikában a leggyakoribb szőlőfajta. Aha. Szerintem egyébként a Safari Parkban azt tisztátok, a Cederbergi Chenin Blanc, és az jó. egy fantasztikus pincészet. Amúgy ide talán olyan 3 óra, de arról a környékről vannak a legjobb Chenin Blanc dolog. Akkor jól választottam. Ja, nagyon jó. Tehát, Egyébként tényleg extra volt. Nagyon jó. Tehát itt, ha valahol bort isztok, itt kell. Okay. Ez innen kezdődik a borászat. Jó, itt is kell. Hát itt is Konstanca, meg ez. Wow, oké. Jó. Akkor majd valamit ajánlhatsz, hogy mégis akkor megkóstoljuk. Mondjátok meg, mit teszünk. Na, és akkor megérkezett a vacsora. Én egy sertés hasonját kértem, nagyon extrán néz ki, és mindegyikünknek, majd mindjárt a Merci megmutatja, külön borkíséret van, mindegyik ételhez külön egyedülálló bort ajánlottak, ami biztos, hogy passzol a kajához. Szóval lássuk ezt a sertés hasonját. Ami nekem nagyon tetszik, hogy rögtön van itt egy jó ropogósra sütött szalonna darab, egy bacon darab, és látom így a szemeim előtt, most ezt innen leemelem, ez nagyon ropogós lesz, a belseje pedig az a húsos, zsíros rész pedig nagyon szaftos, és imádom az ilyet. Ezt nagyon lassan készítették az ember szájába, a ropogós alatti rész szétolvad. És amire a Merci még felhívta a figyelmemet, hogy ezek a zöldségek, amik itt vannak, például a brokkoli,
Ez is biztos, hogy roppanós. Már érzem is a szárán, hogy kemény még. Ez csak tényleg le van forrázva, és utána jeges vízbe bele van téve, hogy megőrizze az állagát. Meg a színét. És nagyon jó. Oké, én pedig ezt a hacket fogom megkóstolni. Ez nem tenyésztett, és ilyen sörbundában van, talán hasonló, mint a fish and chips, és ezt szerettem volna megkóstolni. És ahogy látjátok, a Mercinek is Nagyon finom. külön Ropogós. fehér bora van. Jó íze van. Ez pedig hozzá ilyen remuládmáltás. Ja, és ha megnézitek, akkor a Mercinek egy pohár fehérbora van, ez Sauvignon Blanc, ugye neki is más, nekem is más. És ezért tök jó, hogy az ételhez hozzá van passzintva. És a Matyinak is más a bora, neked mi? Cabernet Sauvignon. Ő neki egy Cabernet Sauvignon, és a Briginek is más. Ő neki pedig Chenin Blanc van. Ugye ilyet ittunk, ezt a típusú bort ittuk a Safarin. És az összes bor helyi. Megérkeztünk a szállásunkra. Az étteremben nagyon jól éreztük magunkat, beszélgettünk, ittunk, ettünk, jó volt a bor, jó volt a kaja, és most pedig nem sokára alszunk, mert korán fogunk holnap felkelni, megyünk reggelizni, aztán megnézzük a szállás környékön lévő antilopokat, mert azért is foglaltuk többek között, mert közel van az útvonalunkhoz ez a szállás, és mert vannak itt állatok a parkban. Nagyon szép volt már így este ez a környék, kíváncsi vagyok, hogy fog kinézni nappal. És ez is egy ilyen nagy terület, el van zárva, biztonsági őr, sorompó, meg szöges kerítés véd minket az esetleges problémáktól. A következő videóban találkozunk, ha tetszett, akkor lájkold a videót, iratkozz fel a csatornára, az nagyon fontos, és hogy kommentelj. Találkozunk a legközelebbi részben, sziasztok! Tetszik? Aha. A Stellenboschnál is jobb egyébként?